Sziasztok srácok, én Tankét vagyok, és a mostani videóban hoztam nektek egy visszajátszást a Leopard 1-essel, illetve Sand Riveron szeretnétek mutatni egy nagyon-nagyon király pozíciót, amit én nagyon gyakran szoktam használni ahhoz, hogy a meccs elején farmoljak sebzést, úgyhogy ezt mindenképpen szerettem volna nektek megmutatni, illetve maga a csata is nagyon királyos sikerült, úgyhogy mindenképpen szerettem volna veletek megosztani. De mielőtt még belemennénk a visszajátszásba, szeretném felhívni a figyelmet arra, hogy amikor ez a videó kikerül, akkor éppen streamelni fogok a Twitch csatornámon, és ugye a Leopard 1-es fogom gunmarkolni, úgyhogy ha szeretnétek látni jó medium tank pozíciókat, amiket ugye tudtok használni, akkor mindenképpen látogassatok a Twitch csatornámra, a linket lelakom a leírásban, és köszönjetek be, szívesen látok minden új arcot a Twitch csatornámon is. Na de akkor nézzük meg a replayt, hogy melyik pozíciót fogom használni. Én nagyon-nagyon gyakran szoktam ezt használni, mind közepes tankokkal, de sőt, valamikor heavy tankkal is szoktam használni, annyi, hogy nem szabad túl sokáig ott maradni, de ezt majd látni is fogjátok, hogy nem igazán követem el azt a hibát, mert sokszor volt, hogy túl sokáig maradtam a pozícióba, és megflankeltek és megöltek minket. Ugye általában azt szoktam mondani, hogy ez a pozícióhoz, hogy elérjetek, hogy viszonylag gyorsnak kell lenni, tehát mit tudom én, egy mausszal, egy Object 705-ával, esetleg mondjuk egy 60 TP-vel nem igazán fogjátok tudni ezt a pozíciót játszani, de egy, mit tudom én, 277-tel, esetleg egy turbózott Object 277-tel, Conquerorral ugye meg tudjátok szerezni ezt a pozíciót a meccsen, és nem igazán szokták az emberek ugye ezt figyelni, ezt a részt, főleg amúgy támadás-védés módban, de ez normál játékmódban is el tudjátok játszani, mert itt is tud működni. Nézzetek meg, ott van a két FATD, te tudtok őket spotolni, és ugye fölmentünk spotol, lőttünk egyet, ugye a spotot kaptunk, tehát lehúzom, és nézzétek meg, fontosan csekkolom, hogy esetleg balra nincsen tank, mert ugye az szokott lenni, hogy abból a pozícióból meglőnek minket, de leesett rólam a spot, és nézzétek meg, fölmegyek, átöltöm a repeszlőszert, ugye láttam, hogy az egyik FATD ugye rám céloz, hátra húztam egy picit, ellőtte magát, ugye tudom, hogy aki rám, ő még nem lőtt, fölmentem, de vissza is húztam egyből, hogy le tudjon eltalálni, és nézzétek meg, innentől kezdve easy farmba nyomjuk, easy farm, ugye hashlőszét kihasználom a Leopard 1-esnek, ugye nagyon-nagyon jó átütése van, illetve nagyon-nagyon pontos ágyúval tudok lövöldözni, 510 alfákat lövöldözöm, és jelenleg ebbe a konfigurációba, amivel én használom a Leopard 1-est, ilyen 0-23-as pontosság van, mert ugye fejlesztett célzás használok, a bontósat, a 8%-osat, illetve töltéggyorsítót és stabilizátort, és így tűpontos tud lenni ez az ágyú. És itt már visszaváltok ugye normál lőszere, és ugye ennek a tannak ugye nagyon-nagyon király a normál lőszere, mert ugye 278 milli átütése van, és 1480 méter per szekundummal száll, de ebbe a körbe azért sokat fogok lőni, egyébként most penelte be az FATD a E50-et mellettem, szerencsém volt, hogy nem engem, a 1400 sebzésre. Ugye itt átváltok az aranylőszeremre, ugye azért, mert 323 milli átütése van és 1600 méter per szekundummal száll, ez nagyon-nagyon király, és ugye úgy működik a játékban az APC-el lősz, minél nagyobb távolságra lősz, ugye annál többet veszít az átütéséből, és ugye így akartam, hogy ugye nagyon nagy távolságokból snipolok, majd tehát nagy távolságokból lövöldözök, akkor nyilván mondjuk a páncélozottabb nehéz tankokat is be tudjam ütni, és ezért látok majd, hogy azt a 18 aranylőszert az el is fogom lőni ebbe a körbe, de viszonylag olyan célpontokra, amire ugye kelleni is fog. És itt láttam, hogy középről, tehát látjátok, 3200 sebzést ki tudtam osztani, de nem akartam ennél tovább ott maradni ebbe a pozícióba, mivel ugye az FATD rám tud nézni, esetleg ugye eljönnek ugye ebbe a pozícióba tankok, illetve erre a domboldalra, és ugye oldalba tudnak minket lőni, és úgy voltam vele, hogy eljövök erre a heavy tankok fele, és talán innen ki is tudom spotolni az FATD-t, és így is van igazam lett, ki tudtam spotolni, ugye kicsit meglepődtem, ugye nem merek fönnmaradni a domb tetején és belelőni egyet, mert hogy a snapshotból így ráfordítja a tornyot és ellő, akkor az nekem 1700 HP minusz, amit meg nem szerettem volna ebbe a meccsbe így bekapni. Műveltem vele, hogy inkább lőjék le a csapattársak, ezt meg is tették, úgyhogy a két FATD-t azt a meccs első 4 percébe vagy 3 percébe kilőttük, ami nagyon-nagyon király, mert ugye ők nagyon-nagyon veszélyesek rám. És itt realizálom, hogy nézzétek meg, a IS-4, illetve a mouse egy nagyon furcsa pozícióba játszik, tehát a dombnak az oldalán, és itt átváltok ugye az arany APC előszeremre, azért, mert 559 méterről lövöldözöm majd az IS-4-et, és tényleg annyira leesik már az átütés, mire odaér a lőszerem, hogy muszáj nekem ez az átütés. Egyébként nem biztos, hogy be tudtam volna ennyiszer ütni őket. Például mondjuk van ez a lövés, ez nem biztos, hogy átment volna
az aranylőszer nélkül, úgyhogy itt mindenképpen kellett használnom. És ez ugye nagyon-nagyon király pozíció nekem, mert ugye az E50, illetve a bázison lévő csapattársak spotolják nekem a nehéz tankokat, és innentől kezdve nézzétek meg, ott vannak a juicy heavy tankok, és csak farmolnunk kell. Ilyenkor a Leopard az egyik legjobb tank, amivel játszhatok, mert annyira jó az ágyú ilyenkor, annyira jó érzés vele lövöldözni, nagyon jó ez az alfa, nagyon jó ez a lőszersebesség, az átütés, a DPM nagyon-nagyon király. Itt el fogok rontani egy lövést, és többet az ilyesnyet nem tudom meglőni, mert lebukik az egyel alattabb lévő dombra, de nézzétek meg, nagyjából 5 perce megy a mérkőzés, és már 4900 sebzésnél járunk, itt egy lövést elrontottunk az E75-re, de ennyi belefér, és jöttem vele, hogy oké, és eljöttem középről, de most vissza szeretnék jönni középre, azért, mert jobb oldalt is vannak tankok, bal oldalt is vannak tankok, és én ezért szeretnék bejönni középre, hogy a nehéz tankokat le tudjam farmolni. És úgy gondoltam vele, hogy az nekünk teljesen jó lesz, mert ugye a bázis nagyon sokan védik, ugye balra tőlem nem tudnak mit csinálni, úgyhogy úgy voltam vele, hogy ez egy nagyon jó pozíció lesz. És majd nézzétek meg, 5-7 az állás, tehát még viszonylag szoros a mérkőzés, és nagyon-nagyon sok sebzés van még ebbe a meccsbe, és úgy voltam vele, hogy itt azért még lőnünk kell. Ugye itt van az IS-4, belelövök egy 427-est, és reméltem, hogy 425-ről, ugye 420 az alfa sebzésem, reméltem, hogy ki tudom rollolni, beveszem a lövést, fölmegyek, hogy a gyenge pontján meglövöm, de sajnos nem sikerült ugye kirollolnom. Nem akarok még egy lövést ugye bevenni, és fölnézek a mouse-ra, és megint ugye ugyanazt a pozíciót használom, megint ahol a játéknak az elején voltam. Nézzétek meg a tűpontos leopárd ágyút, ugye a mouse-nak a kis alvázát, már kettőből kettőször belőttük, menni fog egy harmadik is, 3x3, nézzük, ott van a 3x3, imádom, a német precizitás, és ugye azt hiszem az utolsó lövést el fogom rontani rá, nézzétek, ott belement a földbe, lőttem vele, hogy oké, és ennyi sznájpolás az elég lesz, de viszont azt látom, hogy a bázis az eléggé elesett, nem tudom, hogy hogyan, nagyon-nagyon sok tank védte, és itt voltam azt, hogy nekem el kell futnom, de nagyon-nagyon gyorsan, a light tank az ilyen spoton engem, megpróbálok menet közben lőni rá egyet, úgy éreztem, hogy itt most nagyon futás van. Itt most nagyon-nagyon futnom kell, és ugye megpróbálok menet közben autócélzással még egyet lőni a alkonyi tankba, és sikerül is abúgy, 481-et rolloltam bele, ez nagyon jó lövés volt, és 7500 sebzésnél járunk, igaz, hogy 712 az állás, de ugye nagyon-nagyon sok HP-je van még 60 TP-nek, illetve nekem is megvan fél HP-m, és voltam vele, hogy míg az ellenfél ugye közel ér hozzánk, addig még simán tudok elég sokat lőni. Ugye azért jövök itt a domb tetején, hogyha esetleg valaki fölülről vagy középről ráesne a 257-re, abba tudjak gyorsan lőni egyet. Az ellenfél valószínűleg ugye engem itt nem tud kispotolni, és nézzétek meg, ugye megy rá az E75, tornyoldalba tudok lőni, majdnem egy 500-as, nagyon magas rollokat adott itt a light tankra is, illetve az E75-re is, és gondolkozom rajta, hogy oké, és a 257-nek én többet nem tudok segíteni, talán még a light, igen, a lightba tudok lőni egyet, 8500 sebzésnél járunk, de innentől kezdve többet én nem tudok segíteni, mert ugye benn vannak a mélyedésbe, tehát innentől kezdve én nem látok rájuk, és gondolkodtam, hogy melyik pozíció lenne az, amelyikben a legtöbbet tudnám sebezni, amikor a 60 TP-re rámennek. Mert valószínűleg az fog történni majd, hogy ő megölik a 250-et, és 60 TP-re rá akarnak majd menni. Tehát honnan tudom én a legtöbb sebzést kiosztani? Mert úgy voltam vele, hogy ez a kör még nincs teljesen elveszítve, még akkor se, hogyha majdnem 3000 HP-val megy az ellenfél. És úgy voltam vele, hogy nézzétek meg, van ez a kis TD kiülő, és úgy voltam vele, hogy oké, és ez itt talán működni tud, nem vagy benne 100% biztos, de talán működni tud nekem. Ugye a könnyű tank, tehát ez spotkört, szerencsére nem spotol föl engem, ugye itt látom a mouse-t, nem lövök rá, mert nagyon-nagyon rossz szögben van nekem, és itt gondolkozom, hogy mit csináljak, hogy, hogy elfussak, vagy mit csináljak, ugye gyorsan előrébb megyek, látom, hogy egy lövéses a 705, ugye gyorsan nagyon jó ágyúmmal ugye le tudom lőni, nem nézek ki, mert ugye spoton vagyok, és az E75-t el tudna lőni, az Arti lőtt hátulról, tehát már azt is tudom, hogy az Arti honnan lőtt, eltűnik az E75, nézem, hogy jobbról ne tudjanak spotolni, begurulok itt a bokorban magam előtt, hogy spotoljam az E75-öt, nem lövök rá, csak amikor elfordítja a tornyát, illetve amikor a bokor nem lesz átlátszó, így nem kapok spotot, és itt nagyon nagy alok, 9200 sebzés nyárok, hogy hogyan osszak ki itt még két lövés, még kettő lövés nem a szükségem, és itt hezitálok, hogy elfussak-e közép felé, és lefarmoljam-e a mouse-t, de úgy voltam vele, hogy a 60 TP-nek segíteni akarok, mert csak 1500 HP különbség van, és talán meg tudjuk nyerni ezt a mérkőzést, hogyha az ellenfél rosszul tolja ránk, és nem tudom, tehát itt hezitáltam, ami egy hiba volt, majd később meglátjátok, hogy miért. Ugye itt azt várom, hogy esetleg valamilyen, mondjuk a
T-100 Lite, vagy esetleg az E-25 erre megpróbáljon ugye eljönni, de ugye ez nem történik meg, a T-100 Lite rámegy a 60 TP-nkre, a 60 TP elrontja a lövést, ugye a becset megpróbálja kitározni a 60 TP-t, és így gondolkozom, mit csináljak, tehát mi lenne, amit én tudnék csinálni, a mouse főszpotolom, de a mouse nem érdemes lőni ilyen távolságból, gondoltam, kinézek a becsetre, de látom, hogy a T-100 Lite elmegy körbe, úgy voltam vele, hogy gyorsan megfordulok, és megpróbálom kilőni a T-100 Lite-ot, és akkor ugye meghal az ellenfélnek az egyik szeme, aki ugye lát minket, mögöttem T-95 felszpotolódik, itt van előttem a könnyűtank, belénk lő egyet, amoreket lő, ugye gyorsan ugye megölöm, és itt voltam, úgy voltam vele, hogy merre menjek, az art lőni fog, előrefele menjek, hátrafele menjek, előrefele megyek, megölöm a húsz középről, hátra tolassak, mit csináljak, és így az art meg azt mondta, hogy szia uram, nem érdekelne a garázs, és én meg azt mondtam, hogy de, kettőt kérek belőle, és ugye beperelt minket, és kilőtt. De nézzétek meg, még simán annyit kellett volna tegyek, később gondolkodtam, hogy mit lehetett volna tenni. Ide bejöttem volna a sziklának a takarásába, akkor középről ugye nem tudtak volna meglőni, az arti sem tudott volna meglőni, az a 60 TP még kibírt volna jó ideig egy-két lövést, tehát hogyha még be is lövi a T-95, meg a becset ki is tárazza, akkor utána én még tudok közben, ugye közben ez történik, tudok egyet-kettőt lőni, és akkor meglőttük volna a 10 000-et, így csak 9300 sebzés jutott nekünk. De szerintem alapvetően így is egy nagyon-nagyon király kör volt, és mindenképpen szerettem volna nektek ezt megmutatni, még így is, hogy a végén egyet hibáztam, és túl sokat hezitáltam. Hogyha amikor gondolkodtam rajta, hogy elfussak, és elfutottam volna, akkor lehet, hogy még többet tudtam volna lőni, mert ugye körbefutok a pályán, kihasználom a látótávot, nehéz tankok vannak ellenem főleg, és lehet, hogy még akár le is hozhattam volna, ki tudja. A mikrofont megütöttem. Úgyhogy srácok, hogyha tetszett az a pozíció, amit mutattam, akkor ezt egy lájkkal tudjátok jelezni. Kommentben írjátok le, hogy ti mit gondoltok a Leopard 1-esről, ti tervezitek-e kihúzni, illetve ti szeretitek ezt a tankot, hogyha megvan-e, és vagy meg-e van. Illetve, srácok, hogyha nem akartok lemaradni még ilyen pozíció bemutatóról, illetve tag bemutatóról, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornának, és csengőt nyomjátok meg a feliratkozás gombát, és kaptok értesítést, hogyha feltöltök egy videót. Illetve még egyszer hadhangsúlyozzam, ugye streamelni fogom a Leopard 1-nek a gammárkját, amikor ez a videó feltöltése kerül, tehát ott lesz a link a leírásban, rákattintotok, és akkor a streamen találjátok magatokat, és akkor köszönjetek be oda a Twitch chatre, mutatok majd egy-két jó pozíciót nektek, gondolom, miközben márkolom a tankot. Úgyhogy én köszöntöm nektek a figyelmet, a következő videóban találkozunk. Tankét voltam, sziasztok!